Sziasztok! A mostani téma a hellenisztikus asztrológia lesz. Miért kell behozni? Mert az előző videót, hogyha valaki látta, akkor nyilván felvetül benne a kérdés, hogy miért nem a hellenisztikus asztrológiát használom, hogyha matematikailag a 30 napos egyenlő házas analógiákat mutattam be itt matematikailag. Hát erre van egy indok, mégpedig a Föld geometriai adottsága az indok, hogy miért nem a hellenisztikus asztrológiát fogom használni, inkább ugye a tropikál Placidus házrendszereket, amely házrendszereket pontosabban be tudja határolni a geocentrikus helyzetet. Mit kell tudni a hellenisztikus asztrológiáról? Történelmet nem fogok tartani, viszont aki látta magát az asztrológia történelmét, látta, hogy a mundán hellenisztikus, illetve az összes többi irányzat hogyan alakul ki, időrendben hogyan kerülnek át az egyik kontinensről a másik kontinensre az információk, milyen átalakuláson mennek át, közben ugye a korok előre haladtával milyen újabb és újabb ismeretek kerülnek bele az asztrológiai rendszerben, aminek következtében az idővel való kapcsolat, illetve az idő mérése ugye pontosabban tud létrejönni. Aki ismeri az asztrológiát, akkor az pontosan látja, hogy a radix, az eredeti radix, ami egyébként még Krisztus előtt 2000-ben valamikor megszületett, egyáltalán nem így nézett ki, mint ahogyan azt most a jelenlegi asztrológusok látják. Sőt, igazából nem is a Kos volt a kezdési pont, hanem ugye a Hold volt a kezdési pont, az érzelmi folyamatok, tehát hogy sok-sok fejlődési folyamaton ment keresztül maga az asztrológia is, amit egy asztrológusnak tudnia kell és látnia kell, hogy hogyan is épült és hogyan is fejlődött maga az időmérés a viszonypárok tekintetében, és hogyan is méri maga az asztrológia rendszere az időt ezekben a ciklikus idő egységekben. Érdemes lenne egyébként az asztrológusoknak ezt is oktatni, hogy történelem szempontjából honnan indult és hova fejlődött ugye az asztrológia. Ezáltal ugye könnyebben időrendi sorrendbe lehet bepakolni ugye magukat az asztrológiai módszereket és rendszereket, hogy egy rendszer milyen viszonypárral vagy milyen állandóval nem találkozott még akkor abban az időintervallumban, pontosan azért, mert egy bizonyos időzónában alakult ki, ahol bizonyos tudományos fejlesztéseket vagy tudományos információkat még nem tudtak az asztrológusok, ezért nem is építették bele a rendszerbe. Azonban folyamatosan fejlődik a csillagászat, folyamatosan fejlődött a matematika, és folyamatosan fejlődött a geometria is. Így ugye az asztrológiai rendszernek is követnie kellett ezeket a fejlődési folyamatokat, és az asztrológia rendszernek is lépést kell tartania azokkal az újításokkal, amellyel pontosabbá válik egy időciklus, egy biológiai időciklus meghatározása. Mundán asztrológia, beszéltünk már róla, nem az emberi személyes sorsokkal foglalkozik, hanem társadalmi szinten próbálja meghatározni ugye a Szaturnusz-Jupiteri ciklusokkal, hogy mikor, milyen társadalmi váltással számolunk, és ez milyen hatással lesz az emberekre. Tehát igazából nem foglalkozik magukkal az emberekkel, hanem társadalmi szinten vizsgálja magát az időegységekben, az időciklusokban létrehozható folyamatokban. A hellenisztikus asztrológia már személyes sorsokkal kezdett el foglalkozni, azonban, ahogy mondtam, ebben a módszertanban ugye egy házhelyzet 30 fokot ölel felül, tehát, hogy nincsen módosítási lehetőség, nem vizsgálja a Föld geometriai tulajdonságait, illetve az se, hogy most egyenlítőtől közel, vagy egyenlítőtől távoli geometriai adaton van az embernek a születési adata. Elsősorban azért, mert akkor még a görögországi tudósok tekintetében ezzel nem igazán foglalkoztak, nem látták, hogy a Föld hogyan néz ki, mik azok az információkat, amiket ugye látnia kell, hogy hol van az ekliptika, milyen dőlési szöge van,
aztán maga az egyenlítő hogyan működik, tehát hogy sok-sok információ még nem állt a akkori matematikus asztrológusok számára, ami most már jelenleg ugye rendelkezésünkre áll. Tehát, hogyha matematikailag ott fejezem be, ahogyan az előző videómról beszéltem, akkor ugye matematikailag még mindig megállja a helyét az, hogy a biológiai ciklusban, ha a 30 napot összekapcsolom a 30 fokkal, akkor ugye egy házhelyzet struktúrát kapok meg. De itt jön az, hogy a Föld geometriailag nem egyenlő 360 fokra osztható fel, és nagyon nem mindegy, hogy a kezdési pont geometriailag honnan indul, és honnan kell ugye vizsgálnom a engem körülvevő naprendszerben lévő bolygókat, illetve milyen biológiai ciklusok hatnak egy emberre. Tehát ezt mindenki tudja jól, hogyha egyenlítőhöz közel él, akkor viszonylag sokkal több a napsütés, az évszakok ugye nem alakulnak ki, míg ugye az egyenlítőtől távolabb, egy mérsékelt égövben, mint ahogyan mi is élünk, akkor megjelennek az évszakok, másféleképpen alakulnak a deklinációk, másféleképpen alakulnak a emberre ható biológiai hatások. Jó, tehát, hogy ezt maga a hellenisztikus asztrológia nem vette figyelembe, nem vette alapul, hanem abból indult ki, hogy akkor legyen egy ház 30 fok. Valójában ebben az asztrológiai rendszerben nem azért alakultak ki geocentrikus, hosszabb házak, mert az asztrológia ezt megkívánja, hanem maga a Föld geometriai adottságából alakul ki, mert hát nagyon nem mindegy, hogy mely időzónában és mely helyzetben, mely geocentrikus helyzetben helyezkedik el a személy, mert ettől fog függeni az, hogy hogyan fog kinézni tropikál zodiák rendszerben, Placidus házrendszerben, ugye maga a radix, amit már automatikusan kiszámol, ugye a legtöbb program és az asztrológusok már csak ezzel találkoznak. Sajnos hátrány is, meg előny is, mert sok-sok számítástól mentesít ugye az asztrológust a program, viszont hátrány, mert az asztrológusok többségének fogalma sincs, hogy ez a házrendszer hogyan, miből épül fel, miért lesz olyan, amilyen, illetve nagyon sok asztrológus nincs is tudatában azzal, hogy történelmileg hogyan épült fel maga az asztrológia, és mik voltak azok a lépcsőfokok, amelynek következtében kialakult a mostani rendszer, és mi alapján működik. Hogyha a legtöbb ember látná ugye azt, hogy a mostani asztrológiai rendszernek nagyon finom pontosításai vannak arra, hogy ugye a biológiai ciklussal, főleg a nyugati asztrológia tekintetében, hogy a biológiai ciklust lekövesse ugye maga a radix ábra, akkor észrevennék ugye pontosan ugyanazokat a folyamatokat, amelyeket én is próbálok itt a videókban bemutatni. Viszont a legtöbb asztrológus leakadott, hogy szinkronicitás. Ezt kell egy picikét helyre rakni, és azt, hogy maga a hellenisztikus asztrológia miért nem egy követendő példa, ugye a legfontosabb indok, nem geocentrikusan követi le ugye az idő egység ciklus folyamatait, ezért nem tudja a hellenisztikus asztrológia valóban lekövetni azokat a folyamatokat, azokat a biológiai ciklus folyamatokat, amely valójában egy ember esetében történik, hiszen, mint mondtam, hogyha valaki egy mérsékelt égövben működik, akkor másabb hatások érik őt biológiailag, mint hogyha ugye egy egyenlítőhöz közeli házhelyzetű radix ábrával találkozna az ember. Tehát annak idején a görög tudósok szempontjából abszolút megérthető, hiszen ők viszonylag közel vannak az egyenlítőhöz, közelebb, mint mi, fogalmazzunk így, tehát, hogy az ő esetükben nem voltak olyan eltérések, illetve mérések, amelyek a hiba határként felhozták volna ugye ezeket a problémákat, mert ugye személyes analógiákat, illetve személyes viselkedési mintákat kezdtek el alkalmazni, és ezért ugye
elkezdték, vagy legalábbis próbáltak pontosítani bizonyos fokokon, mert nem látták azt, hogy ha egy picit módosulnak a hónapban ugye a folyamatok, akkor hogyan tudják szűkíteni a hatást, ezért olyan önbeigazoló metódikákat és struktúrákat raktak bele, hogy magát a 30 fokot felosztották még különböző, kisebb egységű, uralkodó bolygókkal látták el, amelyek ugye erősítették vagy gyengítették a folyamatot, amit szintén nem tartok szerencsésnek, mert hogyha egy önbeigazoló viszonypárt alakítunk ki, és a továbbiakban is ugye arról beszélünk, hogy nem az idő egységhez mérten alakítja ki a viszonypárt, hanem egy bolygó analógiáját erősíti meg, hogy ezáltal ugye az önbeigazoló folyamatot önmagán belül elkezdje járatni, az nem éppen szerencsés dolog, hiszen itt jön elő az, hogy akkor ez viszont sajnos ismét egy hitrendszer, nem pedig egy matematikai folyamat, ahol a viszonypárok megfelelő aránypárok alapján lesznek kialakítva. Úgyhogy a hellenisztikus asztrológia azért nem használható a biológiai ciklusok feltárásában, mert egyszerűen nem veszi figyelembe azt, hogy egy személy egy másik adott környezetben teljesen másféleképpen viselkedik, és teljesen más hatások érik, amelynek köszönhetően teljesen más viselkedési minták fogják meghatározni a személy viselkedési mintáját, illetve teljesen más folyamatok is fogják hatni azt a szemét. Egyébként, hogyha megnézzük a Föld geocentrikus geometriai következményeit, akkor ugye azt látjuk, hogy a Földtengely eleve 23-44 fokkal meg van dőlve az ekliptikához képest, ezáltal ugye a topocentrikus sík alakul ki, illetve az ekliptika, a nap látszólagos pályasíkja is eltérő lesz, nem merőlegesek egymásra, és a metszésük nem egyenletesen osztja fel a nap mozgását. Ez a kulcs oka annak, hogy Placidus, Koch, Regiomontanus, stb. Rendszerekben a házak nem egyenlő méretűek. Jó, tehát ugye én ezért sem használom az egyenlő méretűeket, annak ellenére, hogy logikailag abszolút a 30 nap 30 fokkal van szétosztva, azonban a hol helyzetét nagyon is befolyásolja azt, hogy a Föld mely területén nézzük a házhelyzetek felosztásait. A Föld az Apollo űrhajó felvételén, tehát hogyha megnézzük, abszolút nem kör, sőt egy ilyen érdekes formát alakít ki, aminek még a körhöz sincsen nagyon köze, tehát, hogy ez itt egy geoidról beszélünk, nem egy körről, nem is egy ellipszisről, hanem egy amorf formájú geoidról, ami esetében látjuk ugye az egyenlítőt, az északi sarkot, a déli sarkot, és egyébként még ezt sem mondanám, hogy így meg tud állni, de a lényege az, hogy látjuk azt, hogy abszolút a görögök akkori elképzeléseihez és számításaihoz képest látjuk, hogy egy teljesen eltérő struktúra van, ami látható a mostani modern kori rendszerek tekintetében. Kitérnék, mert magát a precessziót is figyelembe kell venni, amit annak idején ugye nem vettek szintén figyelembe, tehát hogy azt lássuk, hogy a Földünknek valójában 7 tengely körül forog. Egyik kialakítja magát a precessziót, a másik meg ugye a megfelelő évszakokat fogja kialakítani a Föld esetében, amely egyébként hatással van ránk. Most a hellenisztikus asztrológia ugyan vizsgálja a csillagokat, az álló csillagokat, és hozzá viszonyítottan méri ugye ezeket a folyamatokat, azonban klasszikusan maga a nyugati asztrológia kezdett el foglalkozni az álló csillagokkal, és kezdte ugye bevezetni a folyamatba
ezeket az álló csillagokat. Igen, az asztrozófia is ugye egy ilyen irányultság, viszont érdekes módon ott látunk pár izgalmas dolgot, tehát, hogy megtartja Radixnak a megfelelő házrendszerét, és akkor magát a csillag jegyeket a felsorakoztatja valódi elhelyezkedésük tekintetében, és ott próbálja a két rendszert egybeolvasztani. Én ezt nem tartom szerencsésnek, mert az időciklusok mérése tekintetében az, hogy a csillagjegy 30 fok vagy valódi elhelyezkedését mutatja, teljesen lényegtelen, ugyanis nem a csillagjegy fogja analógiás szinten meghatározni ugye a biológiai ciklus, tehát hogy azért ezt lássuk meg, és az asztrozófia tekintetében jó lenne, hogyha a szinkronicitás tekintetében ismét jönne ugye a beismerés, hogy itt nem szinkronicitásról van szó. Teljesen mindegy, hogy egy mekkora csillagjegyű szimbolikus analógiát próbálok átvinni ugye a csillagjegybe, mert nem ez fogja meghatározni. Maguk a csillagjegyek egyébként az évszakhoz, az időhöz van kötve. Annak idején mi az, amit láttak ugye az őseink, mi az, amit feltérképeztek ebben a tekintetben. Ugye Kos analógia, a tavasz időpontja, ebben az időpontban indultak meg ugye a folyamatok. Ebben az esetben, amikor az ember még mezőgazdasági, illetve olyan munkákat végzett, amely tekintetében a technológia még nem volt adott számára, igenis megvoltak a biológiai ciklusok, amikor tavasszal felé lett a természet, megindultak a folyamatok, aztán utána elkezdtek vetni, elkezdtek folyamatokat létrehozni, megindítani, majd pedig elkezdődött a kommunikáció, majd jött a melegebb időszak, a még melegebb időszak, majd beért a termény, stb. Tehát mindennek megvolt a maga biológiai ciklusa, ami az emberi viselkedési mintákban abszolút tetten érhető volt, hiszen a környezethez alkalmazkodtak, és a környezet biológiai ciklusának megfelelően élték az életüket. A modern világban ugye egy picikét nem vagyunk annyira hozzákötve a Föld geocentrikus mozgásából adódó évszakokhoz, viszont azért még mindig növényeket eszünk, még mindig cirkadán ritmusunk van, még mindig holdfázisok vannak, tehát, hogy hiába vannak társadalmilag olyan eszközeink, illetve élelmezési folyamataink, amelyben egyre jobban elszakadunk a biológiai ciklusoktól, attól függetlenül a Föld geocentrikus, illetve geometriai adottságaiból adódóan ér minket, ugye a fény ér minket, a hatás érnek, ugye a napszakok érnek, az évszakok, tehát, hogy a továbbiakban is hatással vagyunk, és ugye télen hideg van, nyáron meleg van, itt a nyugati oldalon, de tudom, hogy máshol ugye teljesen más ciklusban zajlanak a folyamatok, ebben most nem szeretnék belemenni. A lényege az, hogy lássuk meg, hogy ezen nem fogunk tudni változtatni addig, amíg a Földön élünk. Jó, tehát, hogy ezek fixek, ezek adottak, ezek a biológiai folyamatainkat, a biológiai érési és ciklus folyamatainkat meg fogják határozni, még akkor is, hogyha nem tartunk akkora erőteljes irányt, mint ugye az őseink tartottak. De ettől függetlenül nem azért alakultak ki ezek a folyamatok, mert a fent és a lent egyenlő, hanem mert egyszerűen a Földön az élet így alakul. És látjuk azt a társadalom fejlődésével, hogy vannak folyamatok, amelyeket már ki tudunk váltani, de ennek vagy ettől függetlenül a cirkadán ritmus ugyanúgy hat ránk, a holdciklus ugyanúgy hat ránk, és az érzelmi folyamataink ugyanúgy megvannak ugyanazokban a ciklusokban, mint évezredekkel ezelőtt az emberek esetében. Tehát, hogy ez az egy dolog nem változik, mert a cirkadán ritmus az adott, és ez fogja behatározni ezeket az időegységi ciklusokat, amit a mai napig őriz a nyugati asztrológia Tropical Placidus házrendszere.
látjuk azt, hogy megvannak ugye ezek a geocentrikus, geometriai folyamatok, amelyeket látnia kell egy asztrológusnak, hogy miből is áll össze a rendszer, mi határozza meg, és miért használjuk most azt a rendszert, amit most használunk a tudományos háttér segítségével. Jó, tehát, hogy a hellenisztikus asztrológia a továbbiakban is görög mitológiához kapcsoltan megvan, viszont látszódik az, hogy a geometriából adódó folyamatokat nem számolja, így ugye ezzel nem tudunk számolni. És hogy ezért nem használom és alkalmazom magát a hellenisztikus asztrológiát, mert sok olyan önbeigazoló egységet rakott bele, főleg a modernkori asztrológia, amivel úgy gondolta, hogy ezzel pontosítani fogja majd a feltárásokat, de már ott probléma adódik ezzel az egész folyamattal, hogy a házhelyzet miatt fixálja magát a geocentrikus nézőpontot, azaz egy fix nézőpontról vizsgál minden egyes születési képletet, ami ugye viszonylag egy jó struktúra lehet, hogyha azt nézzük meg, hogyha mindenki egy helyen születne, és tényleg mindenki egy helyen születne, és mindenkit ugyanolyan hatások érnének, akkor mi lenne a születési képletek közötti különbségek. Jó, tehát, hogy a hellenisztikus asztrológia valóban ezt vizsgálja, hogyha mindenki ugyanazon a helyen született volna, akkor kire milyen hatások érvényesülnek. Azonban tudjuk azt, hogy az emberek nem ugyanazon a helyen születtek, és nem ugyanolyan hatások érik őket, sőt, még érzelmi ciklusukban is teljesen eltérő folyamatokat tudunk feltérképezni az ő esetükben, és már azt is látjuk, hogy nem csak az van, hogy egy társadalmi hatás teljes mértékben felülír egy sorsot, hanem azt is tapasztaljuk, hogy bizonyos emberek egyéni sorsai is képesek felülírni egy teljes társadalom sorsát, illetve folyamatait. Gondoljunk itt a híres feltalálóinkra, akik lehetővé tették azt, hogy több ezer, több millió ember számára megváltozzon az élet, másféleképpen működjön. Szentgyörgyi Albert, Semmelweis Ignác. Ha magyarokról szeretnék beszélni, hány anya lehet hálás Semmelweis Ignácnak, aki végre lehetővé tette azt, hogy a gyermekek az édesanyjukkal nőhessenek fel. Hogy az ember folyamatosan fejlődik, és azzal, hogy bizonyos emberek a tudásukkal előrefele viszik a társadalmat, az sok-sok ember számára pozitívan könnyebbé fogja tenni az életét, legalábbis a legtöbb esetben. Sajnos vannak olyan személyek is, akik képesek voltak annyira egy torz folyamatot elindítani, és nagyon sok ember esetében ugye egy problémás háborús helyzetet kialakítani, tehát az első-második világháború, azért súlyos személyiségek voltak mögöttük, amelyek képesek voltak emberi sorsokat teljes mértékben felülírni. Tehát egy személy, egy ember viselkedése felül tud írni társadalmi folyamatokat is, úgyhogy látni kell azt, hogy ez ide is és oda is fog tudni működni, azonban a régebbi időkben, a görögök idejében ugye még nem volt olyan személy, akivel találkoztak, akik tényleg képesek lettek volna felülírni egy teljes társadalom sorsát, ha bár királyok voltak, egyiptomi uralkodók voltak, így nem értem, hogy ez miért nem merült fel az ő esetükben. Valószínű, hogy az istenségeket teljesen más féleképpen kezelték, mint ugye az embereket, és mindent, ami felülírt egy társadalmi sorsot, azt nem emberként kezelték, hanem istenként, tehát, hogy igen, logikailag biztos volt valami hasonló magyarázat, ami miatt nem vették ennyire tisztán, hogy az emberek is képesek egy generációs vagy társadalmi felülírni. És szeretnék néhány
embert bemutatni, vagy felhozni, hogy azért lássuk. Alexander Fleming az első antibiotikum, Edward Jenner a világ első védőoltása a fekete himlő esetében. Hogyha ők nem lettek volna, és nem rakták volna bele az energiájukat a kutatásba és a tudás megosztásba, akkor most a társadalom nem ott járna, ahol lenne. És senki nem kényszerítette őket, sőt, nagyon sok kutató esetében sokszor a társadalommal harcoltak, sokszor ellenszélben kellett ezeket a kutatásokat közzétenni, és sokszor érezzi azt az ember, hogy ezt a társadalom egyébként nem érdemli meg, hogy elérte ezt a tudást, amivel most jelenleg rendelkezik, és még nagyon sok feltaláló és kutató van, aki hihetetlen hatást gyakorolt egy-egy társadalomra, egy-egy kultúrára, és sokszor a teljes világ emberiségére, mert hát azért az orvostudomány is nagyon sok ember életét változtatta meg, és látjuk azt, hogy ha magát hellenisztikus asztrológiailag vizsgáljuk, ugye a radix képleteket, akkor igazából csak azt látjuk, hogyha ugyanazon a helyen születtek volna az emberek, ha ugyanolyan hatáson vagy hatásnak lettek volna kitéve, akkor mi a különbség ugye az ő esetükben, de lássuk be, nem ugyanolyan hatásoknak voltak kitéve, nem ugyanolyan társadalmi normarendszerben kellett megküzdeniük, így nem ugyanazokat a folyamatokat indítják el egy ember életében, mint ami ugye egy azonos környezeti vagy idealisztikus helyzetben leképezhető lett volna. De természetesen ahhoz, hogy egy asztrológus átlássa ezeket a folyamatokat, látnia kell a történelmi fejlődést, és látnia kell azt, hogy miért alakult ki, és minek hol van ugye az a nézőpontja, amelyből tovább fejlődött az aktuális asztrológia. És hogyha már látjuk azt, hogy volt a mundán asztrológia, ami társadalmakkal foglalkozott, van a védikus asztrológia, amely ugye indiai területeken abszolút a karmával foglalkozik, és még mindig arról beszél, hogy a sorsodat ne változtasd meg, hanem fogadd el, és készüljél fel rá, és így ugye megtartva ezt az indiai kasztrendszerbeli gondolkodást, akkor látjuk azt, hogy a hellenisztikus asztrológia ugye a görög országbeli folyamatokból, illetve annak a hagyományait tartja meg, míg ugye a nyugati asztrológia, a mundán asztrológiából fejlődött, majd egy picikét kapott a védikus asztrológiából is, és még nem beszéltünk ugye a kínai asztrológiáról, az összes térségen megtalálható az asztrológiának a megfelelő irányultsága, tehát kialakult maga a kínai asztrológia is, Oroszország területén pedig, hogyha jól sejtem, vagy láttam itt a nemzetközi irányvonalakat, ott ugyanúgy a nyugati asztrológia terjedt el. Tehát érdekesen alakulnak egyébként az asztrológiai irányelvek, látni kell azt, hogy melyikből származik, milyen folyamatok vannak benne, és melyik hogyan, mit fog meghatározni az aktuális idősávokban, időciklus folyamatokban. És hogyha átlátjuk azt, hogy mi az, ami abban a technikában ugye még nem állt rendelkezésre, így azt állandóként kezelte, vagy ideális helyzetként kezelte, így láthatjuk azt, hogy jelenleg egy időciklus tekintetében, ahol például arról beszélünk, hogy egy személy viselkedési mintája vagy személyisége hogyan határozható meg, akkor egyértelmű, hogy egy hellenisztikus asztrológiához nem fogok tudni nyúlni, hiszen nem mindenki ugyanazon a helyen született, ezért nem mondhatom el azt, hogy az egyik ember ugyanolyan, mint a másik, mert egyszerűen nem ugyanolyan hatások alakultak ki, és nem ugyanazokat a viselkedési mintákat fogja létrehozni az életében. De ugyanez a helyzet a védikus asztrológiával, a nyugati ember egyszerűen nem akarja elfogadni azt, hogy a sors, a karma az adott, illetve a nyugati ember egyre kevésbé hisz, hogy valóban létezik egy karma, és valóban létezik az, hogy az ember újjá születik, és a karmájának megfelelően, amit létrehozott, amelyet megélt, és amelyet valóban teljesített,
ennek a jutalmául majd egy következő életben sokkal kedvezőbb életet fog majd kapni. Tehát, hogy ez a nyugati társadalomra abszolút nem jellemző, az már jellemzőbb, hogy hisz a túlvilágban, hiszen a legtöbb nemzetiségben, illetve ember életében ott van a vallás, ilyen vagy olyan formán minden ember számára ott van ugye maga az elmúlásnak a feldolgozása, csak bizonyos kultúrák így dolgozzák fel, bizonyos kultúrák pedig úgy dolgozzák fel. A nyugati nem nagyon hisz ugye az újjászületésben, míg ugye a keleti kultúrák abszolút az újjászületést ben bíznak, és az újjászületés tekintetében élik az életüket, és reménykednek abban, hogy jól tudják élni az aktuális életüket. A nyugati ember szeret változtatni a sorsán, és nem törődik bele abba, hogy azok a folyamatok, amelyeket adottak számára, azokat el kellene tűrnie vagy viselnie, főleg azért nem, mert idővel rájött, hogy tud változtatni a sorsán, hogy valóban létezik a szabad akarat, és maga a személy is képes felülírni a saját környezeti adottságait. És nem véletlen alakultak ki ugye ezek a nézőpontok, mert hogyha megnézzük a feltalálókat, akkor ők igenis képesek voltak teljes társadalomra hatással lenni, ezáltal ugye a szabad akaratából a feltaláló mégis képes volt változtatni környezeti hatásokon. És a nyugati ember ezt látja, a szabad akaratot erősíti, és ennek függvényében ugye a ciklus időben az asztrológiának ezzel irányt kell tartania, és meg kell nézni azt, hogy ebben az időciklus folyamatban mik lesznek azok a nézőpontok, mik lesznek azok a vizsgálati pontok, amelyekkel láthatóak azok az időciklusok, amelyben a személy valóban ugye változtatni tud a sorsán, szabad akaratából. Úgyhogy a dinamikus személyiségmodell abszolút ezt a nyugati tropikál, zodiák, Placidus házrendszerbeli abszolút teljes viselkedési mintát és a geometriai adottságokból adó folyamatokat vizsgálja, plusz még ugye a dinamikus személyiségmodell által, amit ugye megalkottam, vizsgálja az én környezet szoros kölcsönhatását, amelyben ugye a szabad akarat lesz mérhető. És látható az, hogy egy ember viselkedési mintáját tekintve, attól függően, hogy adó-vevő struktúrában működik, illetve a környezettől függően milyen viselkedési mintákat fog alkalmazni, és az érzelmi folyamataiban mit fog tudni megélni. Hogyha az érzelmi folyamatai nem megfelelően kapcsolódnak, akkor természetesen egyre kevesebb hatással lesz a környezetére, egyre jobban ösztönös viselkedési mintában ragadva folytatja le ezeket a folyamatokat, és nem fog tudni ugye változtatni a környezetén, benne ragad egy ösztönös viselkedési mintában. Viszont ugye a tudatos ember az onnan lesz látható, hogy a környezeti hatásain képessé válik változtatni, amelyet ugye azáltal látjuk, hogy a SET 1-es halmazban olyan emberekkel kapcsolódik, amellyel ugye érzelmi szükségletét ki tudja elégíteni, és ezáltal ugye a környezetén is tud változtatni, illetve, hogyha egy SET 2-es vagy SET 3-as esetében kapcsolódik hozzá valaki, akkor is SET 1-es halmazban képessé válik ugye kölcsönös kapcsolódásra, azaz nem bántalmazni a másik szemét, tudatosan túllépni ezen a folyamaton, és ezáltal ugye szintén magán az érzelmi állapoton változtatva a környezeti hatásokon. Jó, tehát, hogy meglátva ezeket a folyamatokat és irányt tartva ugye ezekkel a változásokkal, amelyek újításként be kell hozni az asztrológiai rendszerbe, én úgy gondolom, hogy ezeket meg kell tennie egy asztrológusnak annak érdekében, hogy a vizsgálati pontok, illetve az időciklus folyamatok valóban a továbbiakban is vizsgálhatóak legyenek tudományos szinten. Azonban, hogyha az ember úgy dönt, hogy nem szeretné ezeket a folyamatokat pontosan követni, hanem azt mondja, hogy akkor hagyjuk, nincsen környezeti hatás, mindenki a környezeti hatásnak megfelelően működik, akkor maradhatunk egy
egy hitrendszernél, tehát, hogy használhatjuk a továbbiakban is a védikus asztrológiát, használhatjuk továbbiakban is a hellenisztikust, használhatjuk a mundán asztrológiát, használhatjuk az összes többi irányzatot, ami jelenleg ugye rendelkezésünkre áll, viszont látnunk kell azt, hogy mire használjuk azt az eszközt, mert ha arra vagyunk kíváncsiak, hogy azonos körülmények között két születési képletben mi a különbség, akkor használjuk a hellenisztikus asztrológiát. Ha arra vagyunk kíváncsiak, hogy egy személyt a belső érzelmi folyamatai tekintetében milyen viselkedési minták jellemeznek, és hogyha a személyiségét valóban meg akarom határozni, akkor viszont a dinamikus személyiségmodellt kell használni a nyugati asztrológiában, amely ugye feltárja a belső pszichológiai folyamatokat, és valóban a biológiai ciklushoz kapcsolja ezeket a folyamatokat. Ha csak társadalmi szinten szeretném vizsgálni azt, hogy bizonyos népcsoportok milyen hatással vannak más bizonyos népcsoportokra, akkor ugye a mundán asztrológiához érdemes fordulni, amely tekintetében fixálva van az, hogy az emberek nem tudják felülírni a társadalmi hatásokat, hanem csak saját magában vizsgálja ugye ezeket a kölcsönhatásokat a Szaturnusz-Jupiteri ciklikus együttállásokkal, illetve folyamatokkal, hogy mi az, ami látható ebben a tekintetben. Tehát, hogy nem kell ettől megszüntetni az összes irányt. Még véletlenül se gondolja azt, hogy én azt szeretném, hogy akkor most itt mindent töröljünk el, és csak a nyugati asztrológiát használjuk. Nem, hanem lássuk meg azt, hogy melyik technika mire való. És lássuk meg azt, hogy egy védikus asztrológia nem fogja megmutatni azt, hogy egy belső pszichodinamikai módszer tekintetében egy biológiai ciklus időegységben hogyan követhető le egy ember esetében. Mert azt a nyugati asztrológia fogja megmutatni. Viszont, hogyha védikus asztrológiát használ valaki, akkor megnézhető az, hogy ebben az életben karmikusan neki milyen folyamatokat kellene megélnie, ha nem lenne szabad akarata. Tehát, hogy itt a védikus asztrológiánál pedig a szabad akarat hiányzik. Ha nincs szabad akarat, akkor ezen a folyamaton kell az embernek végigmennie. Szerencsére a legtöbb ember esetében azért van szabad akarat, és nem kell ezeket a folyamatokat végigélni, nem kell kitennie magát ennek az embernek. Viszont azt is látnunk kell, hogy sajnos látható az a precedens is, hogy bizonyos irányzatok, ugye a csillagászat, illetve a technológia fejlődésével kezdenek olyan értékeket behelyezni ugye az ő radixukjába, vagy az ő számítási folyamataikba, amelynek nincs ott a helye. Tehát például láttam már azt, hogy egy védikus asztrológiába belekerül a True Lilith értéke. Egy védikus asztrológiai képletben nincsen helye a True Lilithnek. Itt egyértelműen lehet látni azt, hogyha valaki ilyennel találkozik, akkor az nem egy valódi, megbízható, professzionális asztrológus, tehát hogy azt kerüljétek el. Annak nincs értelme. Ha valaki valóban védikus asztrológiával foglalkozik, akkor foglalkozzon azzal, viszont akkor határolja be azt, hogy mi az, amit ő meg tud határozni. Ne legyen az, hogy akkor innentől kezdve a maga az asztrológus a másik személy tudattalan én határaiba belegázol, mert a védikus asztrológia tekintetében fogadjuk el azt, hogy ha létezik a sors, hogy ha szabad akarat nem létezik, hogy ha újjászületik az ember, akkor az idő ciklusában ilyen folyamatokat kellene megélni. Természetesen a sok-sok ha egyértelműen nincs, tehát nem működik, de ha feltételezzük, akkor a védikus asztrológia megadja ugye a választ. És ugyanez a helyzet a mundán asztrológia esetében is, hogy ha az ember nem tudja felülírni a társadalmat, akkor milyen hatásmechanizmusok alakulnának ki. Tehát, hogy ezek mind-mind egy időciklusbeli folyamatot mutatnak meg, ha bizonyos tényezők megvalósulnak. Ha azok a tényezők nem valósulnak meg, ha teljesen más nézőpontokat és viszonypárokat kell alkalmaznom,
akkor kell látnom azt, hogy ez a technika nem lesz alkalmas arra, amelyre az asztrológus szeretné felhasználni. És ti, mint hallgatók, akik szeretnétek ezzel az asztrológiával, vagy az asztrológiával megismerkedni, akár alapszinten, akár felsőbb szinten, legyetek ezzel tisztában, hogy nem minden technika alkalmazható akármire. Tehát fontos az, hogy egy dinamikus személyiségmodellel valóban viselkedési mintákat lehet meghatározni, mert figyeli mind az én, mind a környezet kölcsönhatását is. Viszont, amit nem figyel, az a társadalmi viszonyhelyzetek. De mivel a mi életünk esetében, itt a nyugati társadalom tekintetében, főleg az európai viszonylatban, az ember szabad akaratából szeretné ugye felülírni a sorsát, hogy az aktuális időciklusok tekintetében bizony torzulni fog a folyamat, mint amiről beszéltem eddig, hogy ha valakinek adott egy bizonyos érzelmi folyamat megélése, és a biológiai ciklusában ezt meg kellene élnie, nem feltétlen fogja tudni megélni, hogyha egy bántalmazó környezetben van. Így ugye látható az, hogy ő hogyan fog tudni ellensúlyozni. Jó, tehát, hogy lássuk meg, hogy mi a különbség ez a technika és az a technika között, mert nagyon nem mindegy, hogy mivel mit vizsgálok, és mit szeretnék látni az én életemben. A legtöbb európai ember bizony az érzelmi folyamatában szeretne egyensúlyozni, a saját környezetét szeretné megváltoztatni, a saját viselkedési mintáját szeretné módosítani annak érdekében, hogy önazonosan tudjon élni, és ehhez látnia kell ugye ezeket a folyamatokat. És jelenleg egyébként a legközelebb álló folyamat a tudományhoz, az a biológiai ciklussal összekapcsolt nyugati asztrológia, amely ugye a Placidus házrendszert használja. És én ezért is használom magát a nyugati asztrológiát, és ezért is alkottam meg magát ezt a dinamikus személyiségmodellt, mert szeretném bemutatni azt, hogy az asztrológia nem egy szinkronicitási hitvallás, hanem valóban köze van a tudományhoz, és a tudomány fejlődésével igenis az asztrológia is képes irányt tartani. Az, hogy még vannak olyan technikái, amelyek ugye a régről maradtak meg, ez nem jelenti azt, hogy egy hitfilozófia, csak arról van szó, hogy sok asztrológus nem tudja elengedni a szinkronicitással összekapcsolt folyamatokat, és nem látja meg ugye a valóban tudományos irányvonalat, ahol a biológiai ciklus összeköthető az idő egységekben vizsgált folyamatokkal, és ezáltal képessé válik maga az asztrológus időciklusban vizsgálni a személyes sorsokat és a társadalmi sorsokat is, és ezáltal valóban egy olyan időciklus folyamatot fog tudni látni, amely tekintetében a változókat majd empirikusan, tudományosan hozzá fogja tudni rendelni a megfelelő értékekhez. Hát most még itt nem tart az asztrológia, meglátjuk, hogy hol fog majd tartani, illetve, hogy megmarad-e hitvallásnak, vagy pedig ugye a tudomány újra visszaveszi a tudományok közé. Remélem, így egy picikét tisztábbá vált számodra a folyamat, most már akkor különbséget tudsz tenni a bizonyos technikák között, az asztrológiai folyamatok között, illetve hogyha pontosabban érdekel, akkor érdemes utána nézni magának a történelemnek. Én a továbbiakban sem vallásként tekintek az asztrológiában, a továbbiakban sem védikus asztrológia irányvonalban nézek rá, hanem biológiai ciklusok tekintetében, és bizony, ha a biológiai ciklus megáll, akkor azt lehet mondani, hogy a lélek ebben a tekintetben az életciklusát befejezi. Ennyit szerettem volna közzétenni, picit tisztázni ezt a fogalmat, és hogy miért nem a hellenisztikus asztrológiát használom, és miért döntöttem a nyugati asztrológia mellett, amely a legjobban követi le a biológiai ciklust egy ember életében. Találkozunk majd egy következő alkalommal, addig is. Sziasztok!